Drunk, I've never seen you clearer than now. We're flying high, floating somewhere up in the clouds. We're going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing, we're like wheels that won't stop turning. So take me on a trip, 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 now trip, trip, trip. Oh, flick that switch, kill the lights. Oh, wasted. City lights are shining so bright. All these empty faces, we don't care about them tonight. We're going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing, we're the wheels that won't stop turning. I know we're acting stupid, we're being dumb, maybe just a little bit foolish, but it feels so young. Just go a little crazy and lose it. I don't care if we're dumb, it's the only way we know how to do it. Make me feel so young. Oh, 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 Hát, hello mindenkinek! Sziasztok! Visszaküldted? Szia Niki, szia Zsolti! Jaj! Bár a hangom lenne ilyen hangos, mint amikor a mikrofont megmozdítom. Visszaküldted? Megnézzem. Megnézem akkor most. Ráérünk, nem? Jajjaj. Szia Szebi! Itt van. Amúgy látom. Oh my god, bro. Like, how many times? Gee! Szebi! Fuck, man! I'm gonna break my shit! De miért? Ijeszkedsz állandóan. Látom, ez a kedvenc hangod.
Alright. Nyilván melyik másik lenne? Melyik másik kedvenc? Tehát, hogy van még rage ezen kívül. Jó, nem ennyire jó, mint ez, mert ettől mindig megijedek, gondolom ez az, ami tetszik benne ennyire. Ha már lolozok, én is így szoktam hangozni egy rossz lolmencs után. Hát igen. Szia, Benát! Köszönöm szépen, jól vagyunk szerintem. Királyi többes szám. Csak viccelek, oké. Én olyan nyomottan, hogy az fantasztikus. Jaj, Niki. Hamarosan amúgy be lesz állítva nálam ez a 2 monitor történet, és akkor tehát meg lesz oldva. Most, hogy hallom hangot, már én is jobban vagyok. Jaj, köszönöm. Királynői többes szám. Így van. Olyan hangulatom van, mint a hétvége lenne. Az a durva, hogy nekem is. Járkáltam egész nap a városban. Kerestem ilyen adaptert. Most ez mond nektek valamit, remélem mond. Kicsit bonyolult elmagyarázni. Hogy a monitorokat hozzá tudjam majd kötni a számítógép videókártyájához, viszont az egyikhez nem találtam adaptert, a másik kábelhez igen, úgyhogy egyelőre még csak az egyik kábel van hozzá kötve, a másik monitor még nincs. Ahova viszont nézek, az a laptop. Nekem is olyan érzésem van, mint a péntek lenne. Hát igen. És közben itt van a hét közepe, szerda. Bár csak péntek délután lenne, szerintem is sokkal jobb lenne az élet. Péntek délután lenne, addig maradhatnánk fönt, ameddig akarunk, meg minden. Az a durva, hogy én már nagyon érzem a tavaszt a több napsütés miatt. Pedig még hidegecske van. Igen. Ugyanez a véleményem, már jöhetne a tavasz, jöhetnének a zöldelő növények, jöhetne minden. Nekem péntek van, mert holnap nem kell korán kelni és dolgozni. Tényleg egyébként Zsolti, neked ez egészen máshogy működik, te neked van hétvégi munka is, szóval nem mindig örülhetsz a pénteknek. Ja, meg jön a hosszú hétvége. Bár ez a BKV-t annyira nem érinti. Sajnos. Dolgoznod kell nap-napon, Zsolti? Nekem nincs hosszú hétvégén, dolgozok március 15-én. Ja, sejtettem. Én hosszú hétvégén megyek a legjobb barátnőmnek a szülinapjára. Képzeljétek, az a vicces, hogy a legutóbbi születésnapra nem is voltam meghívva, mert
Nem ő szervezte. Most sem ő szervezi, most viszont jeleztem az egyik csajszinak, aki szintén a legjobb barátnőm, hogy tavaly nem voltam meghívva, pedig a legjobb barátnője vagyok, és mégsem voltam ott, és utána tőlem kérdezte, hogy miért nem mentem el. Én megmondtam neki, hogy hát mert nem hívtak meg azok, akik szervezték a programot. Nem tudtam róla, hogy van. De most szerencsére tudok róla, mert jeleztem, hogy jó lenne, hogyha végre elmehetnék. Megünnepelni a legjobb barátnőm szülinapját. Persze ilyenkor dupla pénzért dolgozok, szeretem. Engem sose osztottak be ünnepnapra, pedig én is bírtam volna ezt a dupla bérezést. Ha már úgyis ráértem, tehát... Bulika. Igen. Hát nem tudom mennyire fogunk inni, de az a társaság az nagyon ivós társaság, és úgyhogy szerintem inni fogunk, meg enni, meg sütizni, ugye szülinap, meg ajándékot osztani, lehet, hogy járkálunk majd a városban, már azért van olyan jó idő. Hát, nem tudom, miket terveznek. Az a helyzet, hogy még nem kerültem be a Messenger csoportba, még nincs. Úgyhogy nem tudom még mi lesz. Remélem hamarosan lesz, hiszen mindjárt itt a hétvége, és elvileg hétvégén lesz a születésnap. De rég nem buliztam. Csak mértékkel. Azt kell rólam tudni, hogy én egyrészt, ha nem éhes, ha nem éjgyomorra iszom, akkor rám nem hat a pia, de tényleg kb. 0 pia hat rám, ha nem éjgyomorra iszom. Ha pedig éjgyomorra iszom, akkor meg kb. Ennyi. Tehát 2 deci bortól én már ott vagyok a padlón. Értetetlen, nem baj. Én egyébként nemrég bulizni voltam. Voltam itt Pesten egy bulizóhelyen. Nem volt rossz, egész jó volt. Szokásos zenékkel, meg minden. Nagyon meleg van odabent, odakint, mert nagyon hideg volt, ugye, mert tél volt még. Úgyhogy ilyen ez. Bulika gyümölcslével és malátalével, pont mint kacsi. Igen. Ilyen az én szülinapom is. Amúgy az enyémet senki nem tudja überelni. Az valami... úristen, az valami katasztrófa volt. Nem, jó értelemben, mert... tehát láttatok már amerikai filmet, ugye? Tehát, hogy amerikai filmekben isznak, buliznak, táncolnak, hatalmas parti van, ugye a házban. Na, itt ki volt bérelve egy apartman, úgyhogy külön helyre mentünk, voltunk vagy 20-an. Abból a végére már csak 13-an maradtunk. De az a 13 is milyen volt? És basszus, mondtam nekik, hogy a következőn ezt überelni kell. Úgyhogy most nagyon nagy tervezések vannak. Én már előre bejelentettem nekik, hogy mikor lesz, már nagyon várják. Tehát, hogy az, ami akkor volt, ez nagyon nehéz überelni. Tehát tipikus amerikai volt. Mindennel együtt. Ha láttatok már ennyi meleget egy helyen, vagy biszexuális, akkor tehát, hogy na kb. Ezt kell elképzelni. Voltak ilyen rekordok, mindenkit körbe kérdezgettem, hogy hány emberrel csókoloztak azon a napon, és voltak ilyen rekordok, akik ketten is 5-öt mondtak, úgyhogy eddig ez a csúcs. Katasztrófa. Jesszus, akkor majd borozás előtt gondoskodom, hogy tele legyen a hasad. Jó. Igen, egy másik bulin ez mind kiderült. Már előtte 1,5 napja nem ettem kb. Semmi rendes kaját, és megittam kb. 1-2 deci bort, és én attól kezdve kész voltam, vörös volt egész este a fejem, be voltam teljesen lassulva, és rólam azt kell tudni, hogy egyrészt egy kicsit a beszédtechnikám is sokat veszít a tehetségéből, és hangos leszek. Ja, és szédülök. Ja, ezeket kell tudni.
ennél tovább még nem jutottam. Mondjuk azon az estén, azon a borozós estén még kaptam viszkit, meg sört, meg cidert, és rólam van egy konkrét kép, amikor ott fekszem a padlón, és így kész, és ott pihenek. Tehát így van konkrétan egy kép, és ez azért vicces, mert mellettem fekszik egy másik csaj, ő meg azért feküdt ott, mert ő ciderezett, és aztán cigizett, és ettől hány ingere lett hányt is, és ő azért volt teljesen kész, úgyhogy ő meg azért feküdt ott mellettem. Miközben mellettünk meg ment az a dancelés, tudjátok, a jazz dance. Úgyhogy ott meg versenyeztek. Milyen bort szeretsz? Az összeset. Az édes borokat főleg. Édes, meg félédes borokat főleg. A rozét is. Milyen szépen fogalmazol. Megpróbáltam. Igen, hogy mutogassam, hogy azért van itt tudás. Fehér bor vagy egy jó kis rozé? Hát tök mindegy, mindkettő finom. Tehát lényeg, hogy ilyen édesebb legyen. Az édes bort nagyon szeretem. Jaj, nem. Elfáradtál biztos. Elfáradtam. De ugyanaz a társaság volt, aki a szülinapomon is volt. Tehát ez egy héttel a szülinapom után volt. Annyira nem tudta überelni, mert szakított velem akkor a barátnőm, meg kizavartak egy ágyból, kb. Na mindegy. Vicces volt. Nem, mert a csaj, akivel aludtam, a barátja, az féltékeny lett, és átfeküdt hozzánk, én meg oda kerültem középre, mondom, nem, én nem alszom, én átmegyek a másik ágyba, és akkor az a legjobb barátnőm, akinek lesz most a szülinapja, az kb. Ilyen plüsmackónak használt, mert így átalált, és így mondom, jó. Nem válogatós girosz ciderrel, azt jó van. Igen. Jaj. Egyébként most is girosz van előttem, de basszus, nem bírtam megenni. Valami megégett benne. Vagy a húsi, vagy nagyon odaégethették a pitát, mert hú. Buliban minek aludni? Hát képzeld, majdnem nem lett belőle alvás, de ez van. Aztán amikor felkeltünk, csak így néztünk magunk elé egy darabig. A házigazda jót nevetett rajtunk. De olyan aranyosan ébrezgetett minket. Érdekesek ezek az emberek, tehát hogy ha nem a testvérüket, vagy nem egy olyan embert kell felébreszteni, akit így jobban ismernek, akkor mindig így fenn vagy? Ahó, és csak egy ilyen nagyon picit így véletlenül se bántsák. Ez kb. Ugyanez az érzés volt. Nagyon cuki, úristen. De mindenki ilyenkor nagyon cuki. Én aludtam már buliban, ez egy jó leszbikus buli volt. Ja, én is voltam ilyenekben. Elég sokban mostanában. Vagy nem mostanában, hanem az előző egy évben úgymond többet buliztam, mint az előtt bármikor. Főleg az előző nyáron. De a bulikkal az a baj, amúgy, hogy a csomó drámával járnak együtt, és én azokat annyira nem szeretem. Na, viszont, hoppá.
Most vajon venni fogja-e a Sherlock Holmesot, mint játék? Hát nem. De! Oké. Rájött. Akkor folytassuk! Mi lesz a game ma? Hát Sherlock Holmes. Vonatosat már megoldottad? Nem. Kb. Feléig jutottam. Nem, még addig sem mondanám, hogy eljutottam, de egy ideig eljutottam meg. Vannak teóriáim, amiket gondolok. Na. Az van, hogy keresés az archívumban. Aha, akkor most haza kéne menni. Hová? Nem így. Így. Hogy tudunk hazamenni? Ebbe? Ebben? Kinyitjuk, és... Hát... Mert úgy tudunk most tovább menni, ha valahogy hazajutunk. Most innen haza tudunk menni? Vajon? Innen indultunk. És itt tartunk, szóval, hogy... Már korábban eltűnt a vonat, ugye lehetett chilleiek, fennmaradtak a vonaton. Nem is érkezett meg még Chesterfieldben sem, szóval nem csak a izében nem érkezett meg, hanem valahol a kettő között eltűnt. És azt persze nem tudjuk, hogy Robinson, aki az a prototípus, az a gép prototípus, az most adócsalást próbál-e elkövetni, vagy sem? Baluk kéne ide. Miért? A fantomvonat, igen. De már azt tudjuk, hogy egy ilyen eszközzel sajátították ki maguknak. Itt vannak emberek, és nem tudok oda menni hozzájuk. Az csodálatos. És most archívumba kéne menni, de hogy jutok haza? Az első keresés az archívumban. Az első mi vasútállomás körzetén térképpel az állomáson találtam. Igen. De... Innen nem tudok hazamenni? Vagy most ezt nem értem. Én hazabiciklizem. Ó. Oh. Csak ennyit tudok csinálni? Vonat egyenlő Balú. Ő a vonat szakértő. Ja, értem. Aha. Van egy pár ember, akivel nem is ismerkedtünk még meg. De hogy tudok hazamenni? Mert hogy az archívum az otthon van. I'm always wondering what's on your mind, Holmes. Az jár a fejemben éppen, hogy nem tudok hazamenni. Tehát minden rejtét megoldottam, de a hazamenést még nem. Szabi kéne most ide. Idézzük meg Szabit. Hát de basszus. London. Hát Londonban kéne visszamenni, igen. Csávocskával nem tudunk beszélni. The entire train has disappeared. It's a Jaj, disaster. Szabi. Elég gyorsan elakadhattunk. Jaj. Telegráf, mindenhol van egy telegráf, ezzel üzennek egymásnak.
Persze én nem kellek, majd jön. Igen, csak ő el tudná mondani, hogy jutunk haza. Hogy jutunk vissza... Jaj. Hogy jutunk vissza Londonba? Ugyanis, mint azt ezt írja, meg kéne találnunk az archívumban. Csak az a kérdés, hogy az otthoniban? Mert szerintem ott. Vagy van itt egy másik archívum is. Ajaj, mi történik? Érkezett egy üzenet. Jó. Csak azért néztem meg, mert egy fontos üzenet. Majd jön Szájra esetvenesre, és jössz Vácig, akkor otthon leszel. Ó. Jó, hát nem tudom, menjünk, látogassunk vissza ehhez az állomáshoz, mert nem tudom, őszintén. Hogy kell hazajutni? Itt tűnt el a vonat, ezt látszom. Kell nekünk egy nagyobb térkép, és ezért kell az archívumba mennünk. Vagy az archívumhoz mennünk. Innen indultunk, és jöttünk el kocsival errefelé. Itt van még mindig a I will Robinson. not move from here until I receive my refund. Azt. Gyalogolj haza, de nem enged, visszadob. Hoppá, egy kis bug, semmi baj. Don't touch anything, please. Nem nyúlok semmihez, ne aggódjál. Csak amihez muszáj. Ez nem az a térkép, én kérem szépen maga. Tehát, hogy na. Kérem szépen. Mindjárt ráírok Szabire. Nincs ilyen. Repülő fel, hazaviszlek, és már otthon is vagy, siki-suki. Bizony. Azt a csengét is velem. Én nem biztos, hogy szeretnék repülni. Go haza! Léci! Akkor megyek gyalog. Vissza kéne Londonba menni. Nem kell visszamennem Londonba? De azt mondja, hogy archívumba találjam meg a térképet. Akkor valahol valamelyik állomáson Railway lesz. post bags. Hát jó. Hát akkor nézzünk szét rendesen. Itt voltunk már? Nem, de nem is tudunk menni. Én is akarok Londonba menni. Hát ez igazából nem rossz az. Jó kis London. Nem tudok ide jönni, most mi van? Miért nem? És miért nyitotta meg a térképe? Bolond egy játék ez. De be akarok menni.
Akkor is, ha nem lehet. Gondolkozzunk komolyan. Nem tudsz visszamenni, mert az a vonat tűnt el, ami visszavitt volna téged, mert most közelébe se vagy Londonnak. Ja, értem? Ja, jó. Akkor ezt miért írja ki? Hogy keressem az archívumban. De figyelek. De melyik ládában? Kurva sok láda van, és én már a legtöbbet megnéztem. Akkor gondolom nem azt a ládát, amit... Már az összes állomáson jártam. A telegraph. Jó, köszönöm szépen, egy telegráf, ezt már múltkor is megnéztem. Tieidben. Hát elhozták. Jó, Now we komolyan have egy two maps. archívummal utazik, te jó Isten. Here it is. There is a side branch to the railway. Its Hát, first nagyon switch figyeltél. is located Hát between képzeld, Bridlington egyszerre and három dologra Chesterfield figyelek. stations. There is one more station to be visited. It is located between Chesterfield and Evesham, and there should be a side railway to the nearby quarry. There is a small section of a railway at the end of Evesham station. Jó. Nice. Köszi, Szebi! Örömmel olvasom. Na. Vizsgáld meg a könyvanyagba vezető mellékvágányt. Az ő, nem? Vasúti váltó. Állomás. Az előbb volt valami szöveg. És összetettem. Majd eljövsz sütizni, de nem teszi. Hát azt mondtad, nem laksz közel Pesthez. Közös sütizés? Ez nem hülyeség amúgy. De meg streamről, ha kell valami írt rendben van, köszönöm szépen a segítséget. Szia, szia. Feltalálták a buszt. A funny character. He looks anxious. And he is not an Englishman.
This scent is familiar to me, but in order to recognize it, I must combine my associations into one megint? picture. Ám legyen. Na, ez már sok. A greenish-brown cigar with a strong aroma, a hint of peppermint. Ricardo. You already know the name of this man? Holmes, you amaze me. No, Watson, I refer to the cigar. It is a Ricardo Tarrant, a Mexican cigar of an excellent quality. Quite an expensive one, too. This ashtray is full of ash and cigar stubs. A greenish-brown cigar with a strong aroma, a hint of peppermint. These ashes and cigar stubs are similar to the one that we found on the floor. Some of the stubs were recently smoked. There are others that appear fairly old. That means that the fellow spent several days here. Judging by his clothes, he's hardly a traveller or a tramp. Well concluded, my dear fellow. A man who smoked the Ricardo brand of Mexican cigar spent several long days at Doncaster Station. Apparently, there was a conflict between the Mexicans and the Chileans. This ashtray is full of ash and cigar stubs. Érdekes. Jönk ide hátra. Newspaper articles on horse racing. Hurdle, steeplechase and flat racing. He is a true enthusiast, Holmes. Betting slips for horse racing. Betting slips for horse racing. Ja. The sums are quite impressive. It can be an expensive vice. This man had probably used all his savings. Nicky és Modi lett? Igen. Ő az utolsó. A telegraph. Moderátor. Ezt eddig észre sem vetted, hogy figyelsz? Odlove. Eddig kuporogtam a sarokban. Jaj, miért? Bennett nagyon-nagyon-nagyon szépen köszönöm a 10 bitet a Pride zászlóval együtt. Holmes, look. There's a flooded area over here. I believe that the flooded area might be worth checking. Mert elegem van az everybody-ból. Ezt megnézem, nincs is messze szerintem tőlem. Jaj, micsoda? Budapest, Nánási út 55, római part mellett. Harmadik kerület. Az jó. Zsolti, ezt el tudod nekem küldeni privátba?
railway post bags. Mit tudok? Ó, This post bag belongs to the station master. Korvál advokét ügynökség London az utolsó figyelmeztető levelére reagálva szeretném önt biztosítani afelől, hogy hamarosan rendezem az összes elmaradt részletet, amellyel még tartozom. Tisztelted, Edward. Kiskorúak, nagykorúak kapnak alkoholt. Tudom, ajánlom nagyon cukrászda. Kell is, mert nem bírom idegekkel. Bejöttök Pestre cukrászdába? The station master Találkozunk? appears to have found himself in some financial trouble. És mikor? Hétvégén, mondjuk. Úgyis az hosszú hétvége van, szóval. Továbbá is lakhatsz a házban nélkülem, ha ez a kívánságot szeretném, hogy tud, még mindig törődöm veled, és remélem, hogy egy nap megbocsátasz nekem annak ellenére, hogy az elmúlt években ennyi kárt okoztam. Üdvözlettel, Edward. Aha! Levél az ügyvédnek. Levél a Doncasteri mester feleségének. Oké. Természetesen ellopjuk a levelet, mert miért ne? Itt van az állomás főnök amúgy. Nem nagyon van semmi. Hello! Kell ismert... Jaj, nap, inni leszek. Good day to you, Marinka. sir. De My gyorsan name is megy itt a Sherlock Holmes, szervezés. and this is Dr. John Watson. We are investigating the case of the vanished train. Is that so? Well, good day, gentlemen. I am Mr. Duff, the station master of this station. I'll be happy to help you in any way I can, but there's not much that I can tell you about last night. Malátalét kérek. Jaj, nem. Szia, kókusztej! Mellek van rajtam egy kis felesleg, csak mondom, de izommal fogom alakítani. Két múlva. Búskomor. Hát egy kurva sok tartozása van, persze, hogy ennyire... Ja, hiányzik egy gomb. Aha. Jegygyűrűhelye. Elválnak a feleségével. Szomorú. Még egy hiányzik. Nincs óra. Elárasztott terület az utasok. Szerencsejátékos Mexikó. Elárasztott It appears terület. that you may be at risk of some flooding along the line here. You mean that the whole bloody lake is at our feet? Quite so. But it is strange, because according to my map, there should be a quarry here, and behind that, the lake. How should I know? I only arrived here a few months ago. And where did you work before that? I was working in Nottingham, but I asked for a quieter place, so they transferred me here. Life is cheaper. I can't really complain. Did any passengers leave or board the train last night? No. I saw no one as usual. I reported the train's passage by telegraph, just the same as all the other nights. I observe that you are a gambling man, Mr. Duff. You had hoped that your relocation to this small town might have helped ease your addiction, but it was not to be. I beg your pardon? Addiction to what? We found a number of horse racing tickets inside your office. Well, we all have our weaknesses. An expensive obsession, surely, for a station master. It is none of your business.
I occasionally attend the races with my colleagues. And anyway, that's my private life. There was a gentleman of Mexican origin, I believe, in the waiting room. Did you notice him? What? A Mexican? Here in the back of beyond? Are you quite sure about that? Hát ha ideként üldögélsz, Goodbye, biztos sir. nem veszel It is észre obvious senki. that we cannot inspect the quarry. Instead, we can check the beach area around the flooded lake. Nekem bármely hétvége jó. 2 hét múlva. A szanyadika. Huszon... 26-a, 7-e? Már köszöntem, de ignoráltál. Nem. Nem ignoráltalak, csak nem láttam, bocsánat. Csak a szoki. Nem igaz. Nem szoktam ignorálni senkit. Ja, legyen rikítőbb színű, mármint a chatben, mert nem látom. Ez lehet, hogy megoldás. De nem amúgy tök jó, hogy ilyen színű a neved. Na szóval. Part. Itt be tudunk menni? Víz. Hát a vízbe nem tudunk belemenni. De, jaj, de akkor viszont eljövünk ide. Jaj, ez a jégkó vagyok, úristen! Tölts fel gyorsan a telefont. A Moncs is ezt szokta csinálni. Szeretek csocsózni, azt is kellene. Én bowlingozni is szeretek. Here we are at the beach that is located near the quarry and Doncaster station. It doesn't look like a very good place to rest. These Okay. traces were made by a carriage. Look. Look. Kő. No, Mit csinálja? nothing interesting here. Jaj, úristen. Nothing interesting here. Mit kell mérni? Nothing interesting here. The distance between the tracks is about 6 feet 7 inches. Oké. The vehicle pressed this stone into the ground. It would have been quite heavy. Barát, nagyon szépen köszönöm az 5 Pride-os bitet. Én még sosem rollingoztam, de próbáljuk ki. Lesz szombatig munkanap. Tényleg a 26 az munkanap. The vehicle would have been heavy, as these tracks are quite deep. These traces are relatively fresh and were made by a large truck loaded with materials. Oké. Történt valami. Elárasztott kőbánya. A vonat nem haladt át a Doncaster állomáson, az állomás főleg hazudott és hamis jelentést féltelen megvesztegették, nagy szüksége volt pénzre. Ez sokkal valószínűbb. Ugyanis függősége van a szerencsejátékokra. Akkor viszont... Mostan mi történik itt? WC. Nem biztos, hogy találunk bármi nyomot. Na itt egy kocsi, ami...
An abandoned gypsy caravan. Elejtetett cigára kocsi. This place was abandoned fairly recently. Sok itt a hulladék. Sőt, ha jól látom, nemrég volt itt valaki, ugyanis még a tűz sem aludt ki. Itt lakik valaki konkrétan. Observing the coastline and the moored boats, we are able to see that the lake's water level Modi Pink dropped. Power, The fenébe lake kék has vagyok. flooded the Ez az, quarry. nem, The dam was rózsaszín probably vagy. breached. Tetszik, tetszik, Réka. A rózsaszín szín. Előre sorry, ha valakinek véletlenül nekidobom a golyót, ha egyáltalán fel tudom emelni. Nem igazán áll valaki oda, hogy neki tud dobni. Elnézést, mi ez a hang? Partszakasz. Szemét homok a homokban. Fém. Valami. Fém címer. Miért A lag... label with the name Las Zarpas. Ennyi? Lehet rosszul lendítek XD. Vizsgáld meg a vasúti válton át kezdődő mellékvágányt. Vizsgáld meg Chesterfield és Elsham közötti található kőbányavesztő mellékvágányt. Jó. Most azt csináljuk, vizsgáljuk a mellékvágányt. Nem tetszik ez nekem. Van egy ilyen horgász rész, nem lehet felmenni véletlenül. Gondolom nem, de azért próbáljuk meg. An advertisement for lake cruises. Hajó kirándulást hirdető plakát. Mi a fene? Oké, nem lehet innen elmenni nagyon. És visszafordít minket a játék. Ez lila miért? Itt, na. Neked lila, mert lila. Tényleg lila. Nem csak neked. Volt kettő üzi, amikor kék volt, aztán... Ez miért véres? Vagy csak én láttam rossz? Van itt még bármi látnivaló? A ruhákon kívül megérek. Csónakok. Jaj, de megértem. Na jó. Akkor szerintem ez itt ennyi. Menjünk vissza. Ez kék marad, akkor kék. Vér. Hát igen. Szerintem nem önszántából ment el, aki elment onnan. Mi nem érdekel? Jaj. Már ide sem jutott el. Egyébként nem is juthatott el idáig a vonat. Ha belegondolunk. Jó. Watson már megint útban van. A színem nem érdekel. Dehogy nem. Legyen kék. Teljesen jó. Címer, amely a tóparton volt. Tasson és Lenigan csődbe megy. Növekvő bevándorlás, Emma Casey meggyilkolása, kezdetföldrengés. Kanibálok, győzelem Abukra, Wellington betörés, ellopták ellenisztikus kincseket.
Madista háború. Angol művészeti klub. Tümli korejtély, repülő homárok, az ír kormány törvényjavaslata. Véres vasárnap, a királynő arany jubileuma. Az utcon bányakatasztrófa, tanulmányos kallátról. A londoni gyufa lányok sztrájkja. Nincs kész színű. De milyen jó lenne egy kis Pride szín. Hasfelmetsző Jack, Brazília eltörje a rabszolgasságot. Gyilkosságok, tengeri védelmi törvény. 9 Street-i botrány, részbük, kaland, botrány, Pistén szindikátusban. Nem tudom. My search should be focused upon the name. Aha, jó. Akkor az Zarpasz, gondolom, olyasmit kéne keresni. My search should be focused upon the name Las Zarpas. My search. Jó, de nincs olyan. Megint az első elektromos növekvő bevándorlás. Repülőhomárok. My search. My search. My search should. Nehéz. My search should be focused. Hasfelmetsző. My search should be focused. My search. My search. My search. Előbb-utóbb csak már lesz. Egyikben sem volt benne. My search. Ez biztos nem lesz az, de mindegy, nagy hóvihar. My search. Sherlock My Holmes search kalandjai. should be focused. My search. Kelet-afrikai társaság. My search should be focused My upon the name stop it, Las my Zarpas. Szeretem a máját, a héten kétszer adtam. Én annyira nem szeretem a máját. My search. Hát basszus, nincs ilyen. My search. Az a baj, hogy ez a... My search. Ja, újságok, enciklopédiák, basszanak. Sajnálom, bolond vagyok. Nekem érettségim van. Huszályok vezető szerepet töltenek be a nehézáró szállításban. A Las Zarpas márkanév mexikói Caracas konzorciumé. Anyu, légy színe, hogy nyitva az ajtót, köszi. Márkanév mexikói Caracas konzorciumé, amely a hajózás, az elektromos szolgáltatások és a bányászat területén tevékenykedik. Igen. Here it is. Fejezd már be, hát nem hiszem el. Mi a baj? Na szóval, elárasztott kőbánya. Van egy új üzény. Oké. A mexikóiak nemrégiben uszályokat használtak a tónál, valószínűleg valami nagyon nehéz dolog szállítására. Így van. Oké. Kéne beszélni az állomás főnökkel. Where is the állomás főnök? Itt van. You'll find nothing in... Nem lehet vele beszélni. Én annyira beszélnék vele, pedig...
Mi a baj? Májsző. Nincsen semmi baj. Miért gondolod, hogy baj van? Oké. Hoppá! Tovább. Nézd a sok izé. Jajaj. Jó ez így, nem? Megvizsgáljuk a The switch simulátort. is rusted, but it still Igen, már works. kiszáradt. Sneaky. Trenyik által kiváltva, köszi. És nem figyeltem. The switch is rusted. Működik. Mit trenyik? Az van odaírva, nem? De jó vagy! Nem, de vagy. Hát ne ilyen erősen nyisd ki az ajtót. Simán kinyíl, tudod? Te ne ülj állandóan a gép előtt. De igen, laptopod meg a telefonod előtt. Én is dolgozom. Na, a nővérem. A kedvenc virágot csenge. Úgy, konkrétan nem nagyon van. This road should go in the same direction as the... Elnézést. Nem mondtad végig. I'm always wondering what's on your mind, Holmes. Miért van itt ennyi nyom? Bármi mű, amúgy. Legalább azok életben maradnak. Szóval... The switch is rusted, but it still works. Most akkor át van vive a váltó, igen. De itt nincs sín. Itt nincs, vagy sín van, de ez a izé nincs. Ez érdekes. Ura. Így át tudjanak jönni itt a kocsik. Az az út, olyan, hogy elkanyarodik, mint ez, ugye? Ezt megbeszéltük. Aha. Igen, hiányoznak a fatalpak. De mégis jön erre vonat. Vagy lehet, hogy ott vannak, csak betemette őket a föld. Who knows? Érdekes. Ebben mit tudtunk meg? Kb. Semmit. Akkor jó.
Működik a váltó. De itt ezt az egyet lehet megnézni. The switch is rusted. The switch is rusted, but it still works. Nem enged erre menni. Tehát erre semmi érdekes nincs. Arra vannak a bányák. Hoppá! Beszél a macskám. Dum dum. Da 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 da. Vizsgáld meg a vasúti váltónál kezdődő mellékvágányt. Akkor lényegében a mellékvágány a lényeg. Ezt most jól megmondtam. Mines. This is interesting. Ja, It would valószínűleg. be quite possible for someone to redirect the train towards the mines. Aha, oké. Akkor látogassunk el a bányákba. De jó. Egyébként nézzétek, mi van. Here are the mines. Titeket zavarna, ha They szemgolyót appear to be tennék? abandoned. Köszi, Réka! This Push. mine has completely collapsed, Holmes. It is curious, but to be truthful, I am not entirely surprised. It's difficult to follow you, Holmes. Üres hely. Nyomok a földön. Hiányzó sínek. Légy tedd meg. Someone removed these screws, most probably to take down the rails. Beszedték A a few feet of síneket. the rails have been dismantled. Oké. I'm always wondering what's on your mind, Holmes. Éppen szemgolyót akarok enni. Pomladék, kőhalom. Papírcsomag. Ó, papírcsomag. This is an Kartonpapír. unusual kind of paper, stiff and dry. It was used for a specific purpose. Let us look inside. Nézzünk bele. Nyissuk ki. Sawdust. Ürészpor. I am almost certain it is a... Watson, could you assist, please? Do you have your pistol? Good. Fire at this package. Na, erre a tudás. Edd meg a szemgolyó mai nap után már inkább kitépel. Dynamite. A bányákat berobbantották. A bányák beomlottak. Tehát szabotás. A bányákat dinamittal omlasztották be, valaki szándékosan akarta bezárni őket, a bányákat azért omlasztották be, hogy elrejtsék a vonatot, dinamitot használtak, miután a vonatot beljebb vitték. Szerintem elrejtés, ez biztos jobb.
Pedig semmi nem vezet sehova. Nem baj. Elrejtés felé, és hogyha azt mondaná, hogy szabotás történt, akkor arra megy. Maradjunk egyelőre az elrejtésnél. Nem bírom kinyitni. Ó, sikerült. Ez csúnya. Ebben mind nagyon jó. Teljesen beomlott. Na, miért tudtunk ide bejönni? Itt egy táska. Ezt nem akarjuk megnézni? Vagy nem? Csupa bányász felszerelés. Semmi komoly. This is the cabin for the mine's security personnel. Milyen nyomisapja van? Hát igen. Fémdoboz. This box must be the safe. Let's open it. Let's open it. Na. Okay. Akkor biztos ide jön.
került. Na, The Mexican company Caracal and the Chilean Barcazas both want to buy the mines. I need more information. Perhaps Mycroft could help. tájékoztatjuk önöket, hogy a barcozás csoport képviselői mostantól szabad bejárást kapnak. Ez a vállalat a bányák jövőbeli tulajdonosa. A mai naptól kezdve a Caracal konzorcium minden képviselőjére érvényes a birtokháborítás szabály. Az előzetes adásvételi szerződést felmondták, ne adjon semmilyen magyarázatot, ez az információ bizalmas. Nem mert miért? Hát, mert azt mondtam. Használd a telegráfot, hogy több információt szerezz a vékol a vállalatról. Watson, it seems that both South American companies were involved in the purchase of the mine. The man at Doncaster who fled our approach, he smokes Mexican cigars. Perhaps... Yes, Watson. We should certainly speak with him. De honnan tudja az az ember, hogy kik vagyunk? Ja, Istenem. Hol találkoztunk vele? Tudja? De hogy tudnánk már beszélni vele? Elmenekült amúgy. Akkor eddig ezek szerint jól döntöttünk. Nekem. Please, sir, we would ask you not to leave. We have some questions. Are you the police? No, we are employed by the railway company. We are collecting witness statements about the train that disappeared last night. Lo siento, I'm in a hurry. Really? It seemed that you were waiting here for someone. Could you tell us if you were at the station last night? No, I just arrived from South America. A formidable journey, no doubt. Which country are you from? De Mi Chile. jogod nézed mindig csetjét te? Miért nem nézhetném? Van előttem. Ráncok, kicsit idős ember. Chile? But you are Mexican. No, you are wrong. Why would you think I'm Mexican? Because of your cigars. Sí, cigarrillos. So what? Those cigars are the Ricardo brand, from Mexico. It is quite impossible to find them anywhere but there. Pero not your business. I don't suppose that you are on vacation. What business brought you here? I was to meet my fellow compañeros, who were due to arrive yesterday. They were on that damn train. I will stay here and hope that the authorities find them, or their bodies. It's now my responsibility to repatriate them. Who authorized you to do that? The company I work for. Could you tell me the name of the company? It's not your concern. And what is your name? Enough questions. Buenas tardes. Not a very friendly man, and he is lying.
He said that he'd just arrived, but we know that he has been here for several days. Így van. A férfi drága márkájú szivarjaiból és ruházatából ítélve arra következtetünk, hogy tehetős, erős dohányszag veszi körül, és nehézkes a légzése, ami arra utal, hogy az elmúlt napokban sokat dohányzott. A kézfeje vörös és bőrkeményedéssel teli. Ez egy harcművészetekben jártas férfira utal. Használjuk akkor a telegráfot. Jaj. I asked Mycroft to find out some information on the WEA Coal Company. Here is his reply, and it is an interesting one. Két vállalat létezik, a chilei Barcezes és a mexikói Caracal. Mindkettő meg akarta vásárolni a VA szénbányákat. A mexikói Caracal konzorcium beindította az üzletet és előkészítette az összes dokumentumot. A chilei Barcezes csoportnak azonban befolyásos kapcsolata és segítségével sikerült megszerezni a bányákról szóló megállapodást. Az igen. Mexikói kontra chileiek. Nincs harag. Mexikóiak nem nehezteltek a chileiekre végül az üzletet. Aha, biztos így van, apá. Szerintem ez nem így van. Várjunk, vissza lehet menni. Bányákhoz vezető sinek eltűntek. Na, a mexikóiak dühösek, biztos ez az igazság amúgy. Igen. A mexikóiak dühösek, a mexikói Caracal vállalat neheztelt a chilei Barcezes vállalatra, mivel a mexikóiak előzetes adásvételi szerződése ellenére a chileiek kedveztek a VA szénbányák megvásárlásánál. Mexikói csapda, a mexikóiak megszervezték, hogy a chileiek maradjanak a vonaton, az ellenőr a chileiek kivételével az összes utast eltávolította. Így van. Hú, ez nagyon bonyolult. És most? Jaj. Lehet beszélgetni végre az urasággal. You'll find nothing interesting here, I'm afraid. Azt hiszed, nem találok semmi érdekeset? Én eddig mindent találtam. Hoppá, nem tudok kimenni az ajtón, de ez nem problematikus. Még mindig azt írja egyébként, hogy vizsgáld meg a Chesterfield és az FSM között található kőbánya vezető mellékvágány. De ez már meg van vizsgálva. Innen jutottunk el a bányákig. Mit ír? Semmi új cuccunk nincs. Véletlenül se lenne. Vizsgáld meg az FSM-nél lévő mellékvágányt. Az vezetett a partokhoz. Mindig nem áll össze itt a kép a partoknál. Na jó van, én megyek és felkötöm magam jó játékot. Na! Ezt miért kötött fel magad? Na, folytassuk persze. Előbb vagy utóbb, úgyis rájövünk a lényegre. Igen, itt már többször jártunk bent. Lol. Oké. The entire train has disappeared.
Biztos sok üzenet. Vissza kéne valahol menni. Biztos elhagytunk valamit. Olyan vizes cucc. De amúgy erre van mellékút? Egyáltalán erre nincs. Nem akadtam el amúgy, Menj már fel. Thank you. Vagy arra sem mutat mellékutat, pedig elvileg van. Ez lehet a mellékút, oké. Megtaláltam. There was a building here not so long ago. But I don't understand, Holmes. Why would anyone destroy the shed in such a manner? It was disassembled in great haste. It is most odd. Ura, oké. Több nyomvonal. Keréknyomok. Nehéz jármű nyomai. Traces. Let's take a closer look. És megint meg kell mérni. Mérés. The distance between the tracks is about 6 feet 7 inches. 62 a köbön mennyi? The vehicle would have been heavy, as these tracks are quite deep. Hát, írd be. These traces are relatively fresh and were made by a large truck loaded with materials. 62-szor The traces found at the disassembled shed near Evesham and at the lake were from the same vehicle. 62-62. Az. Jobban. És nem figyeltem mi azt. Jó, ki akar menni a macskám egy pillanat. Na, Réka, a matek zseni beírta a számológépbe. Evesem közelében van egy lebontott fészer, a helyszínen mély nyomokat hagyott egy nagy, körülbelül 6 láb 7 hüvelyk szélesű terkocsi, amely valószínűleg nehéz anyagokat szállított. Nagy valószínűséggel ez így is volt. This road should lead to the town of Evesham. Aha. Ez fejszámolás volt, hello. Ja, jó van. Nagyon ügyes vagy, Réka. Ezt hülye hangzott, de tényleg. Nem mindenki tud. Don't be ironic. Nem. It appears that there was a small warehouse near your station and that it was disassembled. Why is that? It was burgled overnight about 2 weeks ago. The police have already started their investigation, but I doubt that they'll find anything. What was inside the warehouse?
Nothing of value. A few hundred feet of standby rails and some spare railway parts. But it wouldn't be easy to steal all of that. Why would anyone want to? See you later, my good man. Na, a bányába vezető. Na, szóval a bányába vezető út, valaki eladta a síneket, hogy ideiglenesen rendbe tegye a bányába vezető mellékvege hiányzó szakaszát. Igen. A bányába elsőjében a vonat beomlott bányák alatt van elzárva. Gondosan kitervelt gyilkosság volt, a mexikóiak megverték a csilleieket és a vonatot a beomlott bányák alá zárták, hogy elrejtsék a bűntényt. Vak igazságszolgáltatás. A mexikóiak embertelensége a csilleiekkel szemben sokak életébe került. Gyors cselekvésre van szükség, kapcsolatba kell lépni Lestreddel és engedni, hogy a rendőrség hangos és gyors igazságszolgáltatást végezzen, akár nemzetközi konfliktus veszélye mellett is. Egy ilyen bűnszervezettel nem lehet közvetlenül szembeszállni, kényes megközelítést igényel. Mycroftnak esélyt kell adni a konfliktus megoldására, még akkor is az elhúzódhat és a saját javára fordulhat. Mycroftnak esélyt kell adni a konfliktus megoldására. Nem erre számítottam amúgy, nem ilyen befejezésre. Then the case is solved, Holmes. What do you intend to do? Well, I shall require assistance for the arrests. There were accomplices. Ah, but I know that look. You have your own ideas. What are they, Holmes? On the one hand, we have the local constabulary and advice from our friend Lestrade. The problem we have there is that the authorities seem to be incapable of acting quietly. They rely on brute force. It could result in an international scandal. Our other option is Brother Mycroft and his tedious political games. He will locate the guilty parties without any trouble, but it will be a long and drawn-out process, and possibly with some compromise that will be to Mycroft's benefit. But I think I'd prefer to give Mycroft a chance. We should overlook our personal differences on this occasion. Let us go home, then. I'd like to begin writing a draft of this story. I did not say that we had finished here yet. Well, all right. What did I miss? Watson, we know that the Barcazas Company directors were trapped under the collapsed mines, along with the train and Robinson's prototype. But we still need to corner the guilty party. But how do you intend to prove... Oh no. Please don't tell me we have to dig out the mines. You may rest assured that I have a far better idea. We have only to use our corrupt Doncaster station master as bait. He will unwittingly trap our Mexican friend. Of course, you already had a plan. I shall follow you, Holmes. Well, the case is solved, and we shall be heading home. May we have 2 tickets to London, please? Right away. Wait a minute. You've solved the case? In a manner of speaking, can you believe that the rescue service miraculously saved one of the Chileans who were on board the train? The police have ordered his immediate escort to London on the next train. He pulled through, then? He's alive? Yes, by extreme good fortune.
His condition is quite serious, and the method of transportation has its risk, but he will be held securely by the doctor and police officers. The gentleman carries some vital information on this case. I am sure of it. Ah, really? Your station will be famous, Mr. Duff. The journalists will be here before you know it. Goodbye, sir. Goodbye, gentlemen. Azt a... Gentlemen, you are under arrest. Caramba! You traitor! You double-crossed me! De hagyjuk, hogy itt gyilkosság legyen a vége. Good shot, Watson. I always knew you were a talented marksman. I didn't want another life lost in this case, Holmes. Oh my God! I thought I was a dead man. You shouldn't be so glad about it. You'll be up before the judge. Your testimony will be of great importance to the investigation. I would remind you that your cooperation will be the best way to ease your sentence. By the way, Watson, would you be so kind as to give me some shooting lessons later on? Yes, but not in our sitting room, and not with you wearing a blindfold. A mexikóiak bűnösök, viszont egy nyomot nem találtunk meg. Hát... nem baj. Az emberek, akik ugyanígy oldották meg az ügyet, 22%. Gondolom a többség megtalálta a 23. nyomot. Az emberek, akik ugyanezt az erkölcsi döntést hozták. Hát a többség. Akkor jó. Lehet egyébként meg kellett volna rohamozni őket a rendőrséggel, de most na. Én nem bízok a rendőrségben. A vérfürdő. Jézusom. Ez egész érdekesen hangzik ez az új dolog. Nagyon ügyes vagy, Csenge. Köszönöm szépen! A vérfürdő. Ez most izgalmasabban hangzik. Holmes, what happened? I feel deathly. And you look it. Let me examine you. Please don't tell me that you've returned to your old habits. Mik a régi szokásaim? Jézusom. The pupil is dilated. Ugye nem drogoztam. The temperature appears to be normal. I need to concentrate and count the heartbeats. I need to concentrate and count the heartbeats. I need to concentrate and count the heart. Nézd meg a pulzusszámot a 10 veréseken 10 másodpercen keresztül történt számlálásával. I need to concentrate and count the heartbeats. Ja, most folyamatosan nyomkodnom kell. I need to concentrate and count the heartbeats. Ja, nem. Amint elindítom, meg kell nyomnom azt.
A weak 8. pulse. Around 50 beats per minute. Szia, Alfanesz! Éppen Sherlock Holmesozunk. But you're dying, Holmes. Your pulse rate is dropping. We need to get you to the hospital immediately. The antidote. Give it to me. The antidote? You mean that you're poisoned? Now. Please. Here, drink it all. Don't tell me that you did this to yourself. Hemlock and Datura. I was compelled to. Holmes, imagine if I'd not returned home when I did. What might have happened? I knew that you would. Mr. Holmes, Inspector Lestrade is here to see you. Mr. Holmes is unable to see anyone at the moment. He is unwell. A good day, Inspector. Ah, Mr. Holmes. I'm glad to find you here. I need your help. This is a strange one. We have brought in 2 young bankers from the city, sons of lords, members of the chamber, and so on and so forth. They were found stranded in a rowing boat that was drifting on the Thames. A romantic escapade with an unhappy ending, Lestrade. What? Well, yes, they were both in the bath, but... what? As I said, And they were tied together. you are lacking in imagination, Inspector. Well, no, I'm not. Anyway, there was a banner flapping about in the boat with the RMS Oceanic printed on it and signed by the Merry Men. The Oceanic. Isn't that the largest steamer ever built? Yes. And these 2 young banker chaps are sons of the owners of the White Star Line, the company that built it. There are rumours of corruption. I'm not interested in politics, Lestrade. I'll keep it then. Here's another one that's a bit more complex and maybe to your liking. It's a murder, but we're unable to find any weapon. We haven't touched anything. It's at the Roman Baths in Strand Lane. A murder, a vanishing weapon, the Roman baths. That's for us. Watson, fetch your hat. Le kellett volna találni az összes nyomot. Na mindegy. Csatlakozz a Resztíthez a Strand Lane fürdőben. Strand Lane-en található ősi római fürdőt. Hamarosan újra megnyitják a nagy közönség előtt, de vajon milyen rejtélyeket és elfedett árkokat rejtett? Csak egy valaki tudja kideríteni az igazságot. Of course. Hogy mi? Kéne magasságparancs. Ezt hogy érted? Nem magasságparancs. Ki tudja kideríteni? Senki nem halk, amit a parancs. Hát de lehet, hogyha inkább csak messze van. What a beautiful place. With a dreadful murder. The body of Sir Rodney Bentcliffe is still in the steam room. It has not been touched, per your usual instructions, Mr. Holmes. I shall be waiting for you here, but please hurry. De ide teszem, nem fér el. Na jó, ide teszem. A gyanúsítottak. Are you able to identify the men who were with the victim in the steam room? Yes. The manager of the bath, Sir Gregory Pitkin, a lad from the city council, Garrow, and Yes, an sir, archaeologist by the name of Blinkhorn. So, yeah, I think the plump one, Garrow, did it. He doesn't seem right in the head. Well, we shall see. Réka! Ez nem vicces. You found no murder weapon? No, and that's why I called you. All 3 witnesses and the victim were locked in when the murder occurred,
And they remained so until we got here. We even had to pick the lock to enter. I see. Was there anyone else here, apart from those gentlemen in the steam room? Yes, a Mr. Phillips. He was the one who called the police. He'll be able to give you more details. Nem visznek gondoltad. Hát de ne. Nem lesz ilyen parancs. The steam room's on the other side, Mr. Holmes. Jó. Nem a méret a lényeg. Hát nem bizony. Good day to you, Mr. Phillips. My name is Sherlock Holmes, and this is my colleague, Dr. Watson. Would you be so kind as to answer our questions? Certainly, sir. Na. Keményített gallér, kifinomult. Hullóvágás. Ápolt, egyedül él. Fénylő gombok. Manchester. Ma küldött távirat? Mondja el, mi történt. Please tell us the chain of events from the start of your day. Everything that you can remember. The slightest detail may be of importance. Very well, sir. I came in at 6:30 this morning, and I opened the baths. I made sure that the room was clean, and I prepared the towels. The brazier was still burning. There was a fire burning all night. Yes, Sir Gregory ordered me to light the brazier yesterday. It takes some time until the room is fully heated. The gentlemen had a meeting at 9 o'clock this morning. I wanted everything to be perfect. They'd been in the steam room for 20 minutes when I suddenly heard shouting. I ran to the door, but it was closed. I couldn't open it. So I ran out to the street to call for the police. One constable came up, and then there were others, and they picked the lock. Then Inspector Lestrade came along, and he told us that nothing should be touched. Egyedül él Váj, mert ulóvágta a haját? Lehet, pont a vágásból ítélte meg. Indokot akarok. Zsaban rékai mód. Hát de majd lesz. Lesz minden is. Did you receive any other visitors this morning? No one. Until these gentlemen arrived. Sir Gregory was the first. And then, while we were discussing work details, Sir Rodney and Mr. Blinkhorn arrived, and Mr. Garrow followed. What happened after that? I waited until they'd all entered the steam room, then I returned to the hall. The changing room door was open, so I should hear if they needed anything. You would have heard if someone had entered or left the steam room. Certainly, sir. These doors make a lot of noise. Találd meg a hiányzó fegyvert. Hát ez a legegyszerűbb. The steam room's on the other side, Mr. Holmes. Jó, ne zavarj össze. Thank you very much. These clothes belong to one of the suspects from the steam room. Clothes belonging to one of the suspects. Vigyázz, mert a bankalapács hamar lecsap. Champagne for a special occasion. Champagne for a special occasion. Unopened, it was intended to be enjoyed after the steam session. An ice bucket
to keep the champagne chilled. Expensive clothes belonging to one of the men from the steam room. Na. Vagy unbannollak. Ó, basszus. Lord Holmes. Ah, death with a peculiarly Roman piquancy. Like the one you almost had an hour ago. Let us forget about that. There was only one hit from the weapon. It pierced the right eye straight through to the brain. Death would have been instantaneous. The wound should not have bled so profusely. This pool is rather large. Look, Watson. He was wearing a ring. He very likely removed it before the steam session. Some dirt or earth. I'll take a sample. Some dirt or earth. I'll take a sample. Okay. The death is very recent. Between 30 minutes to 1 hour ago. Az komoly. I think we have found all that we can here, taking into consideration the abysmal lighting. Constable, we have finished with the body. We don't have many leads here. What concerns me is that we still have to find the murder weapon. Mr. Holmes? Please have the body removed without disturbing anything else in the room. All right, Mr. Holmes. I was wondering, Holmes, it's fairly reckless to carry out a murder inside a closed chamber. Why do you suppose they did it? There are a great many possibilities. The murderer was in a hurry, or he is an artist, or a ghost, or he wanted to ensure that I'd be brought in on the case. Probably the latter. You are ridiculous. Do you know that? Nagyszerű. With the steam on, I'm unable to see even a few feet away. With the steam on, I'm unable to see even a few feet away. Közben nem látni semmit. Csak azt lehet mozgatni. Így senki nem látta, kigyilkolhatta meg, mi? Szabad a csók. Így van! A gőzben akármit lehet csinálni. One lens is cracked, probably due to the temperature of the brazier. Mi van oda rakva egyáltalán? These lenses are for myopia. The wearer is short-sighted. Jó tudni. Varázstartó. The brazier is still burning. The heat here is extreme. It is too hot. I cannot reach into it. Minek akarsz I will egyáltalán? need something to pick up this melted metal. Ja, be van dobva oda egy izé. Blood traces wiped on the towel. Az komoly. It's horrible. So Rodney, he's dead. Can't we speak about it somewhere else? I'm in shock. I don't want to talk. It's horrible. I can't talk at the moment. Senki nem akar beszélni. És hogyha
Bekapcsolom a gőzt. Akkor már akarnak beszélni? With the steam on, I'm unable to see even a few feet away. Nem. Mi itt a lényeg? Azon kívül persze, hogy... Oké. Na, kikapcsoljuk a gőzt. Valamivel meg kéne fognunk. Ő közel volt a gyilkossághoz, kis csávó. Hozzunk kéne valamit, amivel megfogjuk. Nincs semmi. Öntsük rá jeget! Mr. Holmes, I should like to take the suspects to the yard. You can interrogate them there. Any objections? Nincs None, ellenvetésem. Lestrade. Vigyék csak. Majd ott mi is kihallgatjuk őket. Ki hozta a fesküvőt? There is a bottle of champagne on ice in the changing room. Do you have any idea who left it there? There is? Are you quite certain? I didn't pay any attention. Do you believe that it's important? Szerintem fontos. Mr. Holmes? Na, menjünk. Hallgassuk ki ezeket a csodálatos embereket. Tudunk valamit? Pezsgő. Ennyit tudunk. Ez jó. Good day to you, Mr. Holmes. Na. Vizsgáljuk meg a holmiaikat. Jegyzetfüzet. Rodney Bentcliffe's notebook. It may contain something of interest. The last pages were torn out. We must find a way of retrieving Sir Rodney's last lines. Watson, please prevent anyone from entering the room. But first, fetch me a pencil. To begin with, a few strokes of the pencil will be enough. I don't want to damage the traces. Nekem And then to érettségim van. gently Én egy smudge 20 the éves leftover nő pencil vagyok. marks with a handkerchief.
I'm sure that Watson won't mind if I Drága use ruhák, his. lehet ki kell satírozni, látszódjon az írás, igen. Tiszta kapparós sorsjegy. Ugye? Majdnem megtaláltam, ez a dátum be fog vonulni a történelembe. Mr. Holmes, the coroner had... But what are you doing? Tampering with the evidence. I prefer to make them talk. Today, I almost found it. This date will go down in history. Sir Rodney was about to make an outstanding discovery. Oh. Wonderful. I could retrieve only the final words. The rest of it is lost. Perhaps the autopsy will assist us in that matter. I'm not sure that I can allow you to inspect the body now. I am sure that you must, Constable. Well... Nem akarnak beengedni a boncházba, hát mi ez? Oké. Tovább vizsgálódunk. A hand-drawn Térkép. map. Egy kézzel rajzolt térkép. Egy érme. An old and rather dirty coin. Érdekes. This ring was most likely the one that Sir Rodney wore. He removed it before entering the steam Az room. old school kaparos sortsegy, hát ugye. Meg van heggel, szóval biztos sokkal nagyobb volt a kelleténél. Van rajta egy régi szimbólum. An Egyptian symbol. It is a very old jewel. Akkor betörünk oda. Hát betörünk, bizony. Ezt nem lehet, ezt nem látjuk. I see the join. This ring was repaired, and quite badly too, with silver. Nagyon-nagyon Would rossz. they wear such a ring? A very pertinent question. Ez nem jegygyűrű volt. Ez egy gyűrű, amin volt rajta egy jel. Biztos jelentett valamit, őszintén. Akkor menjünk be a hullaházba. És vizsgáljuk meg a holttestet. According to the coroner, there were no cardiac problems nor lung congestion, but there were traces of fungus, possibly contracted from the Egyptian tombs. The coroner observed no stomach nor liver disease, if we're to accept that Sir Rodney was an occasional drinker and 63 years of age. Biztos sokat ivott. An unusual wound, inflicted by a curved knife, which resulted in instant death, as the coroner's report says. Megfontolt gyilkosság lehetett, nem csak úgy szemen szúrták. Ajajajajaj! The bruising is in lines. Ezt most, na jó, gyorsan, Some light bruising, caused by a rope. They were caused by a rope around the waist. Sir Rodney was descending somewhere. Köszönjük szépen. Pezsgő, furcsaság, ellopott jegyzetek. Nem, szerintem ezek nem nagyon köthetők össze. Elég bonyolultnak tűnik. Pedig csak egy gyilkosság. Jó. Most a kihallgatós embereket nézzük meg. Kedves uram! Sir Gregory Pitkin igazgató Mr. Blinkhornnak, kedves uram, az általam képviselt érdekek megkövetelik, hogy a fürdőhely helyzete jobbra forduljon. A jelenleg a frigidárium ásatásai továbbra is az irányítás alá tartoznak, de a munkálatok mégsem haladnak, nem találok semmi értékeset, és nem tudjuk a frigidáriumot a nyilvánosság számára hozzáférhetővé tenni. A frigidárium értékes eszközi római fürdő élményének újjáteremtésében arra kérem önt, hogy a következő 2 hónap folyamán fejezze be a munkát, használja a hátralévő időt arra, hogy befejezze a régészeti kutatásait, és találjon magának egy másik munkahelyet. An ordinary pencil. Közönséges ceruza. Ajaj! Itt mégis mi történt? Valamit felfedezett, és valaki féltékeny volt a sikerére. Simán lehet. Garofólmia.
nem egyszerre fogjuk kihallgatni őket, szóval ez most a Blinkhorn. Hallgassuk ki. Nem, ő vele. Please escort this suspect for interrogation. Good day to you, sir. My name is Sherlock Holmes, and I am assisting the police with their investigation of the murder of Sir Rodney Bentcliffe. Would you mind if I asked you a few questions? Not at all, Mr. Holmes. My name is Percival Blinkhorn. Na nézzünk szét rajta. Figyelő tekintet, figyelmes. Kettem. Szakál. Rozsdás, kopott ruházat, nem vagyonos. Bőrkeményedés. Földmunkák. Oké. Okay. Mi a hivatásod? What is your occupation? I'm an archaeologist, specializing in the Lassan Roman szével period. egyből ez I'm working on az. several excavation sites at present, including the baths at Strand Lane. Can you tell me more about the baths? Well, we're hoping to retrieve a great many interesting artifacts from the site, and to list any items of value before their eventual restoration and exhibition. And has it been successful? It has, thanks to Sir Rodney. Csokolom, csenge, mikor jössz el? Hát szemében már itt feljük az asztalt meg a... Kornél! Itt nem szabad csúnyán beszélni, köszi! Igen, mikor gyűsz? Menj az idő. Akkor 11. Kor. What was your relationship with Sir Rodney? Well, I couldn't say that he was a kind man, no. But he was talented. I felt a great admiration for him, I must say. Was it your first collaboration? I had met Sir Rodney briefly once in Egypt, and I'd shared my researches with him. Surprisingly, my work did convince him to come here. He arrived only a couple of months ago. Surprisingly? Well, Sir Rodney was a cold man, and so very secretive too. But I learned so much from him. I can't believe that he's dead. Can you tell me what you saw today? Well, we entered the steam room and we all went to sit down. The steam was particularly dense, and I didn't see anything much further after that. I just heard Mr. Garrow shouting, but we all ran for the door and bumped into each other. I was very alarmed by this point. What did you do? Well, the door was stuck, and with all the steam, it was quite frightening. I was barely able to see my own feet. Garrow was covered in blood. Do you believe that Garrow killed Sir Rodney? Oh, no. Garrow couldn't harm a fly. Can you recall any recent event that would occur to you now as being a little strange? Well, yesterday we had a small argument. Is that all? No. Sir Rodney informed me that he was to attend the London Archaeological Congress with me. Then he advised me of quite the opposite. And rather aggressively, too. Do you recognize this ring? Certainly. It's the famous Aswan ring. Sir Rodney brought it back from his last campaign in Egypt. Ah. And he kept it for himself? Sir Rodney has had his own particular ideas of archaeology. Intézkedtem is, ez egy családbarát közösség. Így van. Itt egyedül én beszéltek csúnyán. Köszönjük nagyon szépen, Niki, a közösség nevében is, és az én nevemben is. How well were your researches progressing before Sir Rodney's arrival? Rather well. Várjunk, amúgy nem figyeltem. Mi volt a történet? How well were your researches progressing before Sir Rodney's arrival? Mennyire haladtak a kutatás? Rather well.
Na látszik, hogy nem figyeltem. How well were your researches progressing before Sir Rodney's arrival? Nem vagyok kommunista. Rather well. Nem sok lehetőség maradt most már. Előbb-utóbb csak jó lesz. How well were your researches progressing Te, before Sir Rodney's arrival? Te akkor nem figyelsz, amikor én figyelek, és akkor... Bezzeg, akkor nem vagy itt, csak azért vagy itt, hogy beszólogassál. De nagyon dühös vagyok. Ki ez a Pitkin? Annak még el sem olvastuk a dolgait. This letter reveals that Sir Gregory was Tudod, miért prepared nem to put a tudtam stop ezt? to Mert your nem is work. olvastuk még el a dolgait, ne idegesítsél! But since Sir Rodney's arrival, he had calmed down. He allowed us to work. I'm not sure what they agreed on. What will happen now that Sir Rodney is dead? Well, I haven't. De elolvastuk? Nem olvastuk But if még it's el a needed, levelet. I will fight to defend Sir Rodney's expectations. Did you place the bottle of champagne in the changing room? No, I did not. Látjátok, ott van, neki még nem olvastuk el a cuccait. Itt van. When Garrow found Sir Rodney dead, he wiped the blood upon himself. Ő írta, hogy mondjon fel a pasi. Nem azért nem olvastam el, Szebi, nyugodjál már le a ceten, légy szíves! Fú. Azért nem olvastam el, mert nem fogok emlékezni rá. Basszus, itt volt 4 dolog. Ha most mindegyiket elolvasom, nem fogok emlékezni rá. He wiped the blood upon himself. A phial with herbs. Do you know what it is, my dear fellow? It's the St. John's wort flower, Holmes. It's commonly used as a drug against melancholia. However, an overdose... Oh my god, bro. to arouse Like, how many times... hallucinations. Gee! Fuck, man! I'm gonna break my shit! Most olvassuk el akkor a An levelét. embroidered silk handkerchief. A fountain pen with solid gold trim. Sir Gregory Pitkin's Várjál, visiting card. olvastuk elvileg. Ő írta, hogy mondjon fel a pasi. Jó. Hallgassuk ki. Amúgy várjál. Mi volt? Mi volt? An embroidered silk handkerchief. Csak ennyi? RP izével. És itt... Sir Gregory Pitkin's visiting card. Ő a menedzsere. Nem fog eszembe a római fürdőnek. Ha már most nem A emlékszik. fountain pen with solid gold trim. Nem az az izé, nem figyelek, nem emlékszem. When Garrow found Sir Rodney dead, he wiped the blood upon himself. Aha. Jó. Ki engedett át a vizsgám? Milyen vizsgám? Milyen detektív vagy? Ja, a detektív vizsgám. Akárhányszor megnézhetem, Szebi, ezeket a szarokat, ne idegesítsél már! Fú. Please escort this suspect for interrogation. Na, elindultam az előbb a sajmás nyugtató hangom most. A good day to you. Ne haragudj. My name is Sherlock Holmes. I'm assisting the police Csak with their megérkezett investigation of Szebi, the és murder of Sir Rodney Bentcliffe. nem normális. Would you mind if I asked Idegesít you a few folyamatosan. questions? I am Tristram Garrow. Nem sokat aludhat ez a csávó.
What is your occupation? I am a councillor at the district chamber. And what were you doing at the baths? Well, I follow the researches. I am interested in archaeology. You follow them? Yes. So many things happened and we need to know. Or perhaps it's better hidden. I beg your pardon, Mr. Garrow. I meant nothing by that. I apologise. What was it like to work with Sir Rodney? It was like working with a genius. He was a hard man, but then you know this world is hard. There are always people who want to steal from you. And he trusted me, but oh. Are you feeling unwell? Oh, I'm sorry. It is I remember. Oh, I feel so sorry. Do you need anything? I feel bad. I hear. No, nothing. I'm better now. Ó, szegény. Please try to recall what you saw today. The room was so hot. I had to remove my glasses. I was not feeling so very well in there. But you found the body. I saw the knife, you know, flying through the air. I saw the blood. I tried to escape. I don't remember. Saw the knife? What did it look like? Everything was as if in a nightmare. It all happened so fast. The knife was shining like gold. Had Sir Rodney exhibited any recent strange behavior? Well, he had been rather secretive these past few days. Last Thursday, for example, I saw him leave. When he returned, it was very late. He showed me some wet coins, Roman coins, and he started to laugh. És azt látta, hogy látta, ha gőz volt? Hát ez az. His ring! Oh, it should be destroyed. Why do you say that? It is a cursed ring, digging dark secrets. Really? It is after me now. I know it. I shouldn't have worked on it in the workshop. It's too late now. Ő javította meg az érmét, vagy mi ez a gyűrűt. This is the coin that he showed me. It is from the 3rd century. It must be very rare. No, I don't know. Nem nagyon ért hozzá. Thank you. Thank you. This will help me to calm down. Do be careful with the dosage. I will. I mean it. Did you place the bottle of champagne in the changing room? What? No. Garrow appears to be rather mentally disturbed. Either that or he is a good actor. Ez az ő gyógyszere. Please escort this suspect for interrogation. Gyűrűk ura part 2. Ja. Good day to you, Sir Gregory. My name is Sherlock Holmes. I'm assisting the police with their investigation of the murder that took place this morning. Would you mind answering a few questions? Tell me, Mr. Holmes, will I need to stay here for very much longer? Tudod, mennyi ideig kell itt maradnod? Amíg én azt mondom, hogy el nem mehetsz. Arrogáns tekintet. Szájforma utálat. Megértem, hogy nem szeretsz itt lenni. Alapvetően azt mondanám, hogy én sem, de én imádom az ilyen nyomozgatásokat. Pecsétgyűrű, arisztokrata gyökerek. Aranylánc, kasmírmellény, vagyonos ember. Szakmád? Mi a szakmád? Válaszolj nekem. Jó, leültünk, mert ez You hosszú are the lesz. manager of the baths, is that correct? Yes. I'm passionate about archaeology. I wanted to restore the ruins. My ambition is to open the baths to the public. Living archaeology can be a profitable business, although now I'm not so sure. I see. When do you wish to begin using the baths? When the archaeological researches are over, I will be free to complete the restoration. It is the usual process. Jól van.
What was your relationship with Sir Rodney Bentcliffe? We were not particularly close. He had an unpleasant temperament. Suspicious, authoritarian, unkind. People possessed by genius may be forgiven for their nature, but not by me. Was he obstructive? Not at all. Everything he did led us to greater success. He helped us increase the potential of the building. Na csenge, én is ezeket a szavakat akarom hallani. Please tell me what happened this morning. The test that we performed this morning was a success. The steam was working well. Then, of course, that awful murder. What did you see? The steam was too thick to see anything. But ask Garrow. He saw the body first. Had Sir Rodney exhibited any recent strange behavior? Look, I'm not a suspicious fellow, but I think that he had professional interests elsewhere that he did not wish us to know about. Why should you think that? Where? I have no idea. But after all, it was not my business. How was the work progressing before Sir Rodney's arrival? Rather slowly, I would say. De nem haladtam úgy gyorsan. How was the work progressing before Sir Rodney's arrival? Rather slowly, I would say. Földmintát, nem tudom melyik lenne. How was the work progressing before Sir Rodney's arrival? Pénz. Rather slowly, I would say. Mindig a pénz. Ó, Istenem. How was the work progressing before Sir Rodney's arrival? Rather slowly, I would say. Milyen csíni a ruhád? Nekem? Nem nagyon látszik, de... Neki? Sir Gregory, could you please explain this letter? You expressed the wish to call off the research work at the baths. It was all about Blinkhorn. He was merrily digging away and taking very little care about it, ruining everything and finding nothing of any value. Nope. But the arrival of Sir Rodney changed your mind? Sir Rodney's work was extremely promising, and it was good for the bath's publicity. So yes, I changed my mind. De most hát Sherlocknak, de mutasd akkor a tiédet is. Are you aware that Mr. Garrow is under a form of medication? Garrow? No. But I never liked that parasite. Do you believe him to be capable of murder? Well, he did have blood on him. Does that make him a murderer? Nem, ettől még nem lesz. Did you bring a bottle of champagne to the baths? Absolutely not. Sir Rodney did, I think. Na, hát tudjuk, hogy ki vitte. Aki halott, az vitte oda. Na! Szóval... Pitkin harca... Furcsasabb. Ezt akkor végül semmivel nem lehet összekötni, de valamelyiket csak össze lehet, várjunk. Ellopott jegyzetek. Törött szemüveglencse. Az azért volt, mert letették a... Nem. Nem azért volt. A hő... Elvileg a hő miatt tört el, de aztán ez nem biztos, hogy igaz. Anyug. Zárjunk ki mindent is.
Egy halálos titok. Miért rejtegetne Sir Rodney bármit is? Lehet, hogy az ő felfedezése büntény indítéka. Az utolsó expedíció. Deríts ki, elsőre, igen. Deríts ki, hol tartózkodott Sir Rodney néhány nappal a meggyilkolása előtt, és fedd fel érdekes titkát. Jó. Do you have something else to ask me? I'm trying to rest. I'm trying to rest. És te? Please escort this suspect for interrogation. No. What can you tell me about Garrow? Well, he always looks so sad. And he has been acting strangely lately. He complains about voices and visions. I will keep an eye on him because I'm worried. Kicsit babonás csávó. Na jó. I'm trying to rest. Locked. Mi záró van? Ajajajajajaj. Menjünk haza. És akkor a... Jajajajajaj. Vizsgáljuk meg. Fókusz állítása. Pyrite, otherwise known as Fool's Gold. Bolondok aranya. Selenite. Csenge, én. Mi van? White clay particles. Interesting. According to the color and its composition, I deduce that this Mi van, ha sample nem is követlek white a clay. Discordon, akkor mi van? Now, I need to find which area near London this sample Semmi. belongs to. White London, please. The sample of dirt belongs to the White London clay region, located near the city of St. Albans. Okay. Na, akadjatok már fönt mindenen, kérlek szépen, köszi. Now we have two maps. We must combine them. Watson, pack your bag. We are visiting a location in St. Albans marked on Sir Rodney's map.
This archaeological site has been abandoned. Why did Bentcliffe come here? What should we do next, Holmes? This is the map of the site. We are at the heart of an old Roman city. Mitrász követői rejtőzködtek és mindennapjaikban hagyományos istenségeket imádtak, mint Juno vagy Neptunus. A Mitrász templomokat általában más istenek templomai alatt találták meg. Mitrász követői gyakran hivatkoztak hagyományos istenségeikre, hogy bebocsátást nyerjenek a Mitreumba. Franciaország jó Mitreum például érdekes, mivel a bejárat egy faragott Diana szobor alatt helyezkedett el. Ezt a bejáratot valószínűleg egy ügyes kő és kötélmechanizmus nyitotta meg, amelyet talán soha nem is fedeztek volna fel, ha a víz beszivárgása nem teszi tönkre a mechanizmust és nem nyitja meg az utat lefelé a Mitreumba. Mitrai templomok találhatók Rómában, Ostiában, Numidiában, Dalmáciában, Britanniában és a Rajna-Duna határ mentén, még Görögországban, Egyiptomban és Szíriában valamilyen ritkábban fordulnak elő. Kötél. Ja. Fémkockák. Kirakósozunk? Nagyon nem. Mitrász által Tauroktóniához, a bika feláldozásához használt kés eredetileg perzsa eredetű görbe áldozati penge, íve 5 és 15 fok között lehet. A név a perzsa semsír szóból származik, amelynek jelentése kard. Ebbe a radikálisan ívelt kard családba tartozik a semsír, az kimitár, a talvár, a kili, a pulvár és a mongol szabja. Az aranykés mitosza a mitriai misztériumok kulcsa. Lulukani, köszönöm szépen a követést! A halálos fegyver is ilyen volt. Igen. Amelyet egyesek a Szent Grál megfelelőjeként írnak le, az aranykés átkot hordoz, amely kiontja annak a méltatlan vérét, aki hozzá merészen nyúlni. Baszta. Ez megint egy babona. Még egy dokumentum. A Mitrász kultusz egy titokzatos vallás volt, amelyet a római birodalomban a Krisztus után első és a 4. század között gyakoroltak. A perzsa Mitra isten nevét, amelyet a görögök Mitrász néven adaptáltak, új és jellegzetes képi világgal kötötték össze. A Mitrász imádója beavatás 7 fokozatának összetett rendszerét alkalmazták, egybekötve rituális étkezésekkel a beavatottak a nagy számban fennmaradt föld alatti templomokban, az úgynevezett mitrákban találkoztak. A Mitrászról szóló ikonikus jelenetek azt ábrázolják, oh my god, bro. Like how many times? Fuck man! I'm gonna break my shit! Köszi! Neke csenge még a Backseat Gaming csenge még valamit. Megmutatom neked a lépcsőt. Mi van a lépcsővel? Vagy elvékén? Na még 2 vagy 3. És az üres kókuszdiót, amellyel a lovak pattáinak hangját utánozták. Egy másik furcsa rituálé a régi istenek számára, hogy távol tartják a gonosz szellemeket. Az emberek, akik érezték, hogy a sötét szem rájuk szegeződik, a tűzben megolvasztották értékeiket. A szubszaharai törzsek gyümölcsöket égettek, a gazdag római családok pedig nem sajnálták a pénzt és ezüstöt,
vagy ónt olvasztottak, arról nincsenek feljegyzések, hogy az ilyen értékes áldozati tárgyakat a hamvakkal együtt kidobták-e, vagy később újra felhasználták-e őket. Egyébként az ón, az nem mérgező? Mindegy, lényegtelen. Ilyen szempontból talán, vagy talán nem. Nem tudjuk. Itt van még valami? Ja, oké. Sziasztok, szia Balú! Ajtó megvizsgál. The door has been left open. Someone did not care or was in haste. Aha. Mi történt ide lent? Itt van egy ilyen rajz. Egy küklapsz. Freskó megvizsgálása. Hajrá már! The Cyclops, a one-eyed creature helping Vulcan at the forge. Vulcan, the god of fire and metalworking. Aha. Találd meg a hiányzó fej. Milyen fontos felfedezésre került, vagy készült Sir Rodney? Keresd meg az ásatást. Azt keresem, ne nyugodj meg. Úgy látom, már nem lesz nagyon semmi. Akkor itt most felmegyünk, felsétálunk itt. Oké. Construction hooks. Construction hooks. Érdekes dolog. Tényleg érdekes. Mi volt az a... Neptune, the god of the sea. És ő kinek az Isten? Vagy ezt nem tudjuk? It is a statue of Minerva. Minerva szobor. És itt van még egy szobor amúgy. Kicsit... It is a broken statue of a bull. Törött jár. Ennyi easy, lehoztam egy meccset, easy. Persze, amikor ott vagyok, akkor ez nem sikerül. This is the map of the site. We are at the heart of an old Roman city. Csak kettőjei miatt nyertük a meccset. Ügyes vagy. The gastrophytes were used with ropes and hooks for singers. Töri, ott a fici szakértő. Egyébként ebben biztos, hogy valami ilyesmi lesz. Római istenek, Minerva a szerelem istennője. The door has been left open. Someone did not care or was in haste. Hát akkor hallom a hangod, az a probléma. Elnézést! Az én hangom megnyugtató. És sejmes. Hobbes, és te olyan okosnak és viccesnek tartjátok magatokat. Jót nevettem, amikor a égbe fogyasztottátok Miss Delkin Hadrianus boncsizatáról szóló jegyzeteit. Azonban a szakdolgozat vizsgáink nem sokára kezdődnek, és mivel te vagy a duótok úgynevezett agya, figyelmeztetnem kell téged, hogy a Gastraphates modellemhez, ami egy ókori görög számszerű és nem egy székrekedést enyhítő orvosi eszköz, ahogy te nevezted, nem szabad hozzányúlni, különben kénytelen leszek tájékoztatni Mr. Wormwoodot mindenről, amit az elmúlt 2 évben tettél. Utóirat megettem Hobbes tonhalas szendvicsét. Ez... Oké. Ez nem angyali, az ördögi hang. Jól megy a game és jössz te. Na? Kedves Lord Blackmore, a fürdőigazgatója Sir Gregory Pitkin eleinte, amikor megérkeztem, elég kellemetlenkedő volt, miután ön belépett, sokkal segítőkészebb lett. Előfordul, hogy az ilyen rangú emberek nem alkalmasak egy ilyen nagyszabású munkára,
Hiányzik belőlük a szükséges látásmód. Néhány héten belül remélem, hogy jó hírekkel szolgálhatok a Strandmain fürdővel kapcsolatban. Egy jelentős régészeti lelet felfedezésének küszöbén állok. Egy olyan leleté, amelyet az önök pártja felhasználhat politikai célokra, hogy demonstrálja őseink erejét és megvédje a birodalmunkat minden jelenlegi és jövőbeli fenyegetéstől. Üdvözlettel Leesett fel, semmivel nem szopatnának le. Mert én egy kibaszott Star Carry vagyok, bazd meg! 24. percre, bazd meg, a világot összeszedem neked esettel. Ez a game után már gold leszek. El akarsz tűnni az éterben? Mert hogy nem tudunk játszani, az is fix. Hogyha ezt így tovább viszed. Bár Cornéllal igen. Kinek ment a levél? Kedves Lord Blackmore. A fürdőigazgató Sir Gregory Pitkin eleinte, amikor megérkeztem, elég kellemetlenkedő volt. Jössz velünk, csak mondom, majd Cornéllal grindoljuk a platot. Grindoljuk a platot, tudok olvasni. Én ezt értem, de ha túl sok ezzel már különbség közöttünk, akkor nem tudunk menni. Ez volt az, amiről írt, hogy nem akarja, hogy... The gastrofets were used with ropes and hooks for sieges. Okay. Nem érdekel tulajdonképpen, amit írt, de nem This baj. is a reproduction of an ancient Greek crossbow. Megint megyek randomokkal. Nem szarja le végül is. De olvasom, amit írsz sajnos. Meg kéne menni? Csenga a legjobb. Köszönöm szépen! Ott az erő. This wall was covered with mud recently. What could be hidden here? Tárgy szükséges. Mindenhova tárgy szükséges. Na, akkor megyünk az érdekes tárgyunkért. Construction hooks. Akkor nem. Oh, de bonyolódik a történet. I don't need the ropes for now. Egyelőre a kötelekre nincs szükségem. Úgy bizony te vagy a legjobb csapat. Köszönöm szépen. R6-ban nem is te vagy a legjobb Szabi, úgyhogy ne dumáljál a goldod. Tegnap megmondták, hogy az semmit sem ér. És még nem is értél fel goldba megint. Silver. De jobb vagyok, mint te. Hát most felkerésztek goldig, aztán csak meg kell tartanod a szintet. Ez tényleg nagyon nagy történet. Engem senki nem kerézett fel goldig. És te meg kell tartani a szintet.
Pont a fürdő. I can see now. Rád várnak a szuperkukák. Szíved öttől mentem vissza miattad. Nem miattam vesztettünk, csak hogy tudjad. Én, aki első voltam olyankor a csapatban, geci. Frigidarium. Fú. It is located at the És Roman rám baths in fogják London. komolyan. Voltak ott még Someone rajtunk took kívül the 3-an, time és to te nem is hide the csináltál fresco, semmit. but what for? I need to visit this place. Jó, amúgy nem kell velem játszani, akkor miattam, mindig csak miattam, akkor nem kell velem játszani. I don't need the ropes for now. Keressük meg a háború istennőjét. Ezt már megvolt egyszer. Rossz csapatok miatt vesztettük. It is a statue of Minerva. De elég durva csapatokkal voltam általában. Mindig az ellenfélvel voltak azok, akik sokkal jobbak. A csapattársaimnál. És olyankor általában én voltam az első csapatban. És az a baj, hogyha én vagyok az első csapatban, az azt jelenti, hogy a többiek az kb. Nem tudnak semmit. És hozzam le úgy a meccseket folyamatosan, hogy mindig 4v1-be, vagy 5v1-be maradok. Tegnap vagy csak 15-ször volt ez. Komolyan nem értem, mit várnak az emberek. És utána ki a szar? Én, mert nem hoztam le. Hát baszki, nem kell a legelején meghalni. Vesztés egy csapatjáték esetén sohasem egy személy hibája, hanem a csapaté. Igen. És az R6 igenis egy csapatjáték. Úgy látom most akkor Szent Albaszban található szobor. Minerva szobra, de hát ezt már megtaláltuk. Ja igen. Most akkor mennünk kell haza? Ha menjünk haza? Nem húszol meg a csenget, a véletlenül engedd el. Komolyan, de ez annyira idegesítő, hogy... tehát mindig ott maradok 1v4-be, 5v4-be, mert mindenki meghal a legelején, és utána nem hozom le, akkor te hibáld az egész. My archive. I can always consult with it, if needed. On the sofa for the third time today. Well, don't be surprised if Watson sits on you again. Ott vetted az asztalt engem, majd kidobott és nem engedett vissza, és ment abban XD, az első roundban. I will count this piece as a starting point. I will count this piece as a starting point. Ja, jó. Tartsd függőleges forgatáshoz. Értem, oké.
Jaj, mire ez meg lesz, Jézusom. Kellenének a sarkak. Talán abból egyszerű lenne kiindulni. De egy sarok már van. Nyilván csenge, nekem akár vesztesz vagyok, vagy nyersz, akkor is a legjobb vagy. Köszönöm szépen. Ez tuti nem a sarok. Ezek nem kéne itt lennie. Ez sarok. Ez micsoda? Ez nem sarok. Olyan kéne, aminek az alján... Vagy hát nem tudom, nem az alján. 3 oldalán nincs semmi. Például ez. Ez akkor tuti tető lesz. Ugyanis alul van neki, viszont 3 oldalán nincs, úgyhogy... Ez szintén tető lesz. Akik ide mondjuk. Még vannak a tetők. Nem biztos, hogy... Ő nem. Ő nem tető. Ő lesz az. Oké, már csak helyes helyre kell tenni őket. Például így. Ah, engedd már! Köszönöm. Na. Ezt a kettőt kell cserélni. Az jó helyen van, ez viszont nincs jó helyen. Oké. És akkor őt el kell forgatni. Na, kb. Az ott jó is lesz. Na. Az a kiinduló darab. Amúgy várjunk, akkor az... Jaj. Az a kiinduló darab. Hát akkor... Semmi baj. Engedd már. Thank you. Akkor őt ide. Őt oda. Meg oda, csak forgattunk egyet, semmi baj. Nehéz ügy. Nem. Oh. Vissza. Okay. Na, szóval ez nem jöhet ide, semmiféleképpen sem. És amúgy is lentre való, úgyhogy ezt levisszük. Csak melyik helyére, melyik nem való lentre. Mondjuk ez.
És akkor ő sem való lentre, szóval akkor csere. Csináljuk meg az alját. Akkor ide olyan kell, itt ez. Várjunk. Így. Nem. Nem így, nem ez jön ide. Hol van? Na, kérem szépen forogjál. De az jön oda, oké, akkor az jó. Ide jön. Egy olyan, ahol... Így. Oké. És akkor most jön az a föntiek. Olyan kell ide ennek, ami oda, úgy. Még a kiindulási pontból kéne kiindulni, nem baj. Ez akkor sem ide menne, hanem ide. Micsoda szurkolótábor? Puzzle bajnok, jó lesz az ügyi, vagy sikerülni fog. Köszönöm szépen. Nagyon jól esik, ahogy bíztattok. Főleg azután, ahogy itt szétoltottak. Mondjuk ez ide pont nem jó, de nem baj. It is a mold, and it is ready for casting. The mold is prepared for casting. Oh my god, bro. Like, how many times? Gee! Fuck, man! I'm gonna break my shit! He seemed unafraid of maledictions, and yet Nehéz szülés volt, de meg volt. half a glass of water should be enough to create a plaster solution. Kavarom. Now let us see what we have here. Na, mit öntöttünk ki? A kést! This knife is very similar to that described by the coroner as the weapon that killed Sir Rodney. You should not leap to any hasty conclusions, Watson. Jó hamar megkötött a gipszét. Pitkin harc. Öntőforma. Furcsasabb. Így van. Az öntött formában öntött fegyver. Az öntött formát a gyilkos fegyver elkészítéséhez használták. Ez szabít valószínű, hogy van. Várjunk, még van valami? Enciklopédiák, újságok, levelek.
Csontkés, te vagy az imposztor. Lehet még az utolsó expedíció, de is ki hol tartózkodott Sir Rodney néhány nappal a meggyilkolás előtt, és vett fel értékes titkát. Jó. Végülis ez semmivel nem függ össze. Semmivel nem függ össze. Jó. Egyszerű, mint az egyszer egy. Megy az idő. Itt kéne abba hagyni akkor. Akkor viszont... Na. Akkor is kiderítettünk egy ügyet. Legalább a vonatos megvolt. Meg bele tudtunk kezdeni ebbe is. Nagyon jó volt, nagyon ügyes voltál, tetszett a stream. Köszönöm szépen, Zsolti, nagyon örülök, hogy végre itt voltál. Hogy itt tudtál lenni. Köszönöm szépen, Beneta, 9 cheert. 9 bitet. Ilyen Pride-os zászlót, ez nagyon menőn néz ki mindig. Jaj. Kicsit, vagyis nem kicsit, hát egyre nehezednek a dolgok, de nem baj, ez semmi baj nincsen ezzel. Köszönöm szépen a streamet, csodálatos vagy. Köszönöm szépen. Ti vagytok nagyon jók, hogy mindig itt vagytok. Köszönöm, hogy itt lehettem. Hát én köszönöm, hogy itt voltál. Azt a... Ne haragudjatok, hogy felhúztam magam a Szebin, amúgy. Mindig ezt csinálja, mindig eléri, hogy dühös legyek rá. Csak általában tiszt nem látjátok. Látom, te szereted a szivárványt. Ezt miből gondolod? Ebből a Pride-os, szivárvány színű... Ilyen... Mi ez? Webkamera körüli... Ilyen fényből? Megérzés? Aha. Vagy a Pride zászlóból hátul, vagy az effektből, amivel átment az egyik képből a másikba. Nekem nagyon tetszik a dizájn, minden. Örülök neki. Elég sokat dolgoztam rajta. Na, jól van, akkor kéne valakit rédelni, aki fenn van még. Ja, nézek egy valakit. Vagy itt nézek valakit. Csatorna rédelése. Az a jó a rédelés dologban, hogy ismerkedek az emberekkel. Igen, jó éjszakát mindenkinek. Köszönöm, hogy itt voltatok, tényleg Alfanász, Balú, Zsolti, Benát, Réka. Itt nem akarom mutatni a raidet, de nem baj. Akkor írunk egyet, és akkor nézzük. Kik vannak fönt.
Úristen, tegnap ismertem meg ezt a csajszit. Nem is tudom, valaki berédelte. És annyira vicces, hogy be is követtem egyből. Úgy az a neve, hogy Witcher Queen, egyébként szerintem Sandy az igazi neve. És Dead by Daylight-ozik, ha jól láttam. Nem, Marta is dead. Sandynak hívják, igen, és Dead by Daylight-ozik, és nagyon-nagyon vicces stílusa van. Úgyhogy köszönjetek be hozzá. Jó? Üdvözöljétek a nevemben, de én is megyek, úgyhogy majd én is üdvözlöm. Szerintem tetszeni fog nektek. Mondjuk a Dead by Daylight nem méri kompatibilis, de én szeretem azt a játékot, meg mindent, úgyhogy... Jó éjszakát nektek, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és puszi mindenkinek!